ezek a portálok? Ezeket be kéne zárni? Aha. Sí. Uramisten, nagyon jó a portálok. És hogy zárad? El kell lépni. Jó, hogy megvan. Fölrobbant a portál. Ajaj, kikezelített a kamera. Mi a fasz? Ja, itt van mellett. Ez volt az előbb, nem? Ja. Ezt destroyoltuk a múltkor, és most megint. Azt a... Ó, most azért eléggé leesett a HP-hoz képest. Ó, mennyien szeretnek engem. Poison. Francba akartam. Nem mentem ki az autóba. Meg azt nézem, hogy még rá is hat ilyen... Még a bossra is hat a blindness, meg hasonló. Aha, azért érdemes szarrátlankolni izékkel, ilyen conditionekkel. Ja, úgy kell csinálni, vágod, lerakja azt az aurát, vagy azt a small Itt van a bombot, boss mellett. akkor folyamatosan az. Az is számít dodge-olást, hogy körbe-körbe tudod? Nem. De úgyis el lehet kerülni némelyiket. Ó, dodge! Bazd meg, egyik körből a másikba átdodge-oltam. Azt láttam. Most mit csinálsz? Az hílem, így hátra is elej. Oh shit. Hú, bazd, mennyien len vannak. Ja, tömeges feltámadás kéne tartani. Kári nincs itt az üzérvonat, most kéne ez a retkes tőle. Szegények, hogy fájtolnak a lelkükért. Ez az. Retkes moát is ide jönnek rám. Mondjuk azt nézem, nekem az egyik ilyen dövésemen csak 20%-es így van, hogy ilyen combo finisher legyen. Igen, már az van, nem Az nekem is. Viszont mindenki. Aha, elég jó tudni A azt. range autóatakok van, az ilyen 20%. Nem lehet skill pointokat emelni ilyen egyedül, mert most nekem például nincs. Hát de végül is lehet, nem mindegyikhez kell ember, sőt az oldalsó, amiről lemaradt tegnap szólóztam, csak sokat kell dolgozni. Látod, most hol vagyok most? Nem, mert bosszázom, és nagyon nagy bosszázom. Semmi nem kell. Érdekes módon nagyon lassan fejlődik ez a skill. Mert Mondjuk a dodge-olástól rendesen megnehezedett a játék.
Olyan vicces, így lelövöm a poisonomat, és így hirtelen egy csomó embert, hogy így poison, remove condition, meg ilyenek így megjelennek. Yeah. Ilyen burn, meg hasonlók, nem? Azt mondom, ebből is nem tudom. Poison. Mondjuk, ja, egy egyszerűen használom a dodge izémet is. Basz meg eredek. Jelen van. Ez az a pillanat, amikor meghalunk róla. Sikerült, srácok. Megint kaptam egy semmilyen harpónt. És ebből Fehér torcs. tettől nem tudom mi az, Végre elmegyek itt elrálni. Spear.